ときは部屋を明るくして離れてみてください。テレビどこ？I'm back. Now, fade. Én leszek az új világ istene. Ne magyarázzál itt nekem! Te csak egy szaros blogger vagy, na ülj le a fenébe, egy csiládavasos anime kontárodat vagy mi, te gyökér! Brumikám, hát miért kell engem itt folyton zavarnod, amikor éppen forgatni akarok, ha? Daisetsu, kezdenéd már műsor? Hát igen, morcos vagyok már. Nem vagyok meglepve, Ryuk. Akkor kezdődjön az anime kommentár. Így igaz. Én vagyok. Sziasztok! Ez itt az anime kommentár. Én Daisetsu vagyok, és ismételten animés témákról fogok nektek beszélni. Mikor öltöztem át? De mielőtt elkezdeném az anime kommentárt, előbb eléneklek egy dalt Yoruichi-nek, Shiba Kukaku-nak, Matsumoto Rangiku-nak, Inoue Orihime-nek és Neliel-nek, és a kicsit Lolis Schöningernek, aki nagyon szereti Németországot. Németország. Kezdhetem? Rendben, énekeld! Olyan jó, olyan jó, olyan jó hely vagy Németország. Bár rab vagyok, de kezed nekem is enni át, és sokkal jobb, mint a pocsék angol kaják. Az ízletes sajt és a finom kolbászkák. A kutyának ez mennyország, ez hát Németország. De mondd, miért olyan nagy és robosztus minden német? Fenyegetően rám néztek és megrémítetek. A rettentő félelemtől remegek, szorítja szívemet. Miért olyan nagyok a nőitek? Valami hobbi nálatok, hogy naponta akár egy vödörsört is bevedeltek? És legyertek annyian, megtennétek? A német turisták ijesztőek! Mondd, miért ilyen nagyok a nőitek? Vajon milyen szeren élhetnek? Ürvítve Itália! A mai nap témája nem más, mint a magyar fánszabok. El fogom mondani, hogy Magyarországon milyen híresebb fánszabok léteznek, illetve hogy melyikeknek a munkáit kísérem figyelemmel, még kitérek más ehhez kapcsolódó témákhoz is. Tehát Magyarországon is léteznek fánszabok, akiknek az a feladatuk, hogy magyar felirattal lássák el az animéket, illetve mangákat, olykor még a játékokat. Sőt, még a legritkább esetben még az is előfordul, hogy szinkronizálnak. Fánszabok általában úgy szoktak létrejönni, hogy néhány ember összeismerkedik, összebarátkozik és közös elhatározás alapján megállapodnak abban, hogy létrehoznak egy fánszabot. Ez szokott a leggyakrabban megtörténni. Újabb tagok toborzása esetén meg a fánszabok hirdetéseket dobnak ki, hogy erre meg erre a posztra várnának jelentkezőket. A fánszaboknál, illetve a fánszabbereknél, most hívjuk így őket, van egy közös dolog, ami mindegyikre jellemző. Mindegyik csoportnál biztosan nagyon sok a manga szerkesztő, kevés a fordító, és nagyon sok fánszab létezik önmagában is, amire abszolút nincs igény. De ezt az utolsót nektek most el is magyarázom, nehogy itt félreértések történjenek. Nem a fánszabokra nincs igény, hanem a mennyiségükre, ugyanis ebbe a csapdába én is beleestem. Ha van egy 4 vagy 3 fős társaság, akik szeretik az animéket, akkor előfordulhat, hogy ezek az animék miatt egy fánszabot létrehoznak, ami nem jó. A legtöbb ilyen fánszab ugyanis rövid életű, a tagok hamar rájönnek, hogy nincs kedvük csinálni, általában az ilyen fánszabok hamar feloszlanak, illetve rengeteg anime és manga projekt marad majd félkész állapotban. Valaki esetleg ezzel szeretne foglalkozni, akkor ne hozzon létre új fánszabot, hanem inkább a haverjaival, vagy ha csak egyedül van, a keressen fel kisebb-nagyobb fánszabokat, és kérdezze meg, vagy biztos vannak hirdetések a fánszaboknál, hogy erre meg erre a posztra volna hely embernek. És így akkor ott tudná az illető kamatoztatni a tapasztalatait, illetve a tehetségét.
hiszen egy formázóra vagy fordítóra mindig nagy szükség van. Az egyik videómban említettem, hogy én manga szerkesztő vagyok. Nos, az én helyzetem pedig úgy nézett ki, hogy ugyanígy haverokkal létrehoztunk egy fanszabot, ami csak pár hétig működött. Mert az egyik fordító rögtön ki is lépett az elején, mert rájött, hogy ez macerás, és nem akarja ezt csinálni. Így ott átsorogtam én szerkesztőként egy másik fordítóval, illetve egy második szerkesztővel a slamasztikában. Ezért gondoltam azt, hogy esetleg feloszlathatnánk a csoportot, és akkor csinálnánk ezt, de mindenki keresse magának egy fanszabot, hogy ott elhelyezkedni, és akkor ott tudna dolgozni. És így is tettünk, és máig így vagyok manga szerkesztő az egyik fanszabnál. Persze, amiért mondtam, hogy manga szerkesztőből viszonylag sok van, ezért rám járt a út, tehát sokáig nem is kaptam projektet, de volt egy manga szerkesztő abban a fanszámnál, aki már hosszasabb idő után nem jelentkezett, úgyhogy ő eléggé el lett távolítva, hogy finomabb mondjam a fanszámból, és akkor kaptam meg az ő projektjét, és azóta azt is csinálom, illetve most kapok egy másikat is. Tehát így váltam hasznossá én annak a fanszámnak. De csak most jön az igazi téma, hiszen most beszélek a kedvenc fanszábjaimról, amiknek a munkáit követem, illetve amelyikeket legszívesebben nézem. Animedix. Az Animedix az egyik legismertebb magyar fanszáb oldal, ami ha még nem is akart közösségi oldal lenni, de azért azzá vált. Ennek ellenére, ahogy az oldalakon is olvashatjuk, mégis fanszáb oldalnak tekinti magát a vezetősége. Van jó pár angol oldal, ahol számon tarthatjuk, hogy melyik animével hol tartunk. Én úgy tudom, hogy az egyetlen magyar oldal erre lehetőségünk van, az az AnimeDX. Én is nyilván tartom magamnak, hogy melyik animénél hol tartok, értékelem az animéket, mangákat. Ritkán fórumozok. Akkoriban használtam csak a fórumokat, amikor még nem volt az anime kommentár. Azóta nem igen szoktam az idő hiánya miatt. Nos, az AnimeDX-et nem csak ezért szeretem. Nagyon sok munkáik van, ami hihetetlenül magas színvonalú. A videóik HD-ban vannak általában, jó a feliratok formázása, látványosak a karaokék, ha éppen csinálnak az adott animéhez. Az AAS projektek animékből állnak. Ezt az oldalt nagyon szeretem, minden nap aktívan fent vagyok rajta, levelezek, ismertetők között böngészek. Hé, Daisetsu, engedély nélkül raktad be az AnimeDX-eseket a videódba. Most azt követelik, hogy törjed el az ujjadat, különben itt nagy bajok lesznek. Hát már a videóban benne van, úgyhogy hát nincs mit tenni. Azta! Mindent a rajongókért! Uraharasok. Míg az AA-sok 2004-ben, addig az uraharasok 2007-ben alakultak, ami ezáltal igen régi fanszámnak is mondható. Az AA-sokkal ellentétben az uraharasoknál már manga projektek is vannak. Nem olyan nagy mennyiségben, de... Tehát nem olyan nagy mennyiségben, de vannak nekik manga fordításaik. Igazából olyan sok dolgot nem tudok róluk mondani, mert én főleg csak a Gantz miatt követtem az uraharasoposokat, illetve a Gekkan Shojonozaki Kunt is elméletileg ők csinálják, amit nézek, illetve még egy ideig néztem a Gintamának fordításait is, amit ők csináltak. És amikor eljutottam a Bleachbe is odáig, akkor is az uraharas fordításokat néztem. Anime Series. Az Anime Series 2008-ban alakult fanszám. Munkái között egyaránt megtalálhatóak animék, mangák. A fanszáb döntő többsége lányokból áll, így az animék, mangák többsége shoujo témákat ölel fel. De még a yaoi-tól, shonenai-tól sem irtóznak. Egyik legkedveltebb mangáik a High School of the Dead, de sok más ecsit is fordítanak. Tehát elmondható, hogy ők igen változatosan dolgoznak. Anime Sekai. Őszintén mondva nekem ők az egyik kedvenceim. Bár még csak 2 évesek, de fordításaik mennyisége nagyon dicséretes. Sok animével, mangával, sőt még élőszereplő sorozatokkal és filmekkel is foglalkoznak. Ami engem nagyon megfogott bennük, hogy az SNK-t fordítják, illetve az animéknek a fordításai minőségben az elitek közé sorolható. Halljátok? Úristen! Berepült egy sas a szobámba! Lefotózom! Még le tudtam időben fényképezni. Mutatom is a képet. Hey, Daniel. Anime Hunter. Az Anime Hunter alig múlt 1 éves fanszám.
Azért említem őket, mert ők is igen jó munkákat adnak ki a kezükből. Hogyha van anime, amit követek a szezonból, de az alsók anime szekály nem csinálja, akkor több mint biztos, hogy először az Anime Hunternél keresek rá, mint a most mutatott animénél is. A Naruto-kun oldal. Hát igen, a jó öreg 9 farkú valóban öreg róka. A fanszáb 2006. december 1-én jött létre, központjukban a Naruto áll. Én persze nem erről fogok beszélni, ugyanis engem a Naruto annyira nem tud lázba hozni. A Naruto-kun oldalnak rengeteg másik oldala is van, amik közül szívesebben válogatok. Még annó a One Piece fan részlegen olvastam a One Piece, de azt átváltottam egy másik honlapra. Később elmondom, hogy miért. Bleach fan. Itt kezdtem el olvasni a Bleach-et, és máig innen is követem. A Bleach fan manga szerkesztése nem volt olyan jó, elég primitíven voltam megszerkezve a fejezetek. Már bocsánat, a fordítás jó volt, de a szöveg szerkesztése nem tetszett. Szerencsére a 441. fejezettől új szerkesztő vette át a Bleach-et, s azóta a mangába sokkal szebb a magyar felirat. Bár lehet nem kéne ilyeneket mondom, a végén még valaki megbüntet. Arcátlan tusko! Első számú kötés! Most! Anyád! Úgy kell neked! Sherlock Holmes. A Dragon Ball összes itthon kiadott fejezetét elolvastam. Úgy voltam, hogy azért nem nagyon volt idő, mert a Bleach-et és a Gintamát is egyszerre néztem egy jó darabig, úgyhogy inkább eldöntöttem, hogy azzal sokkal több időt tudok megspórolni, hogyha esetleg a mangát folytatom, és jelenleg is a mangát olvasom itt. Bleach-el ellentében a Dragon Ball olvasásához már regisztráció is szükséges, de regisztrálni megéri, mert igen szép munkát végeztek a szerkesztők, fordítók. Ami méltó az egész Dragon Ballhoz. De azért az se igaz teljesen most visszatérve a Naruto-kun oldalra, hogy nem érdekelt engem az egész fanszab. Érdekelt, hiszen voltak anime projektjeik, amiket figyeltem. Ilyen volt például Nisekoi, aminek a részeit hetente követtem. OnePiece.hu. A OnePiece website a kedvenc magyar OnePiece-es oldalon. Az a probléma, hogy a OnePiece mangájának a fordítása a 44. kötetig van meg. Utána az 51. kötetig nincs magyar feliratos manga a neten. A OnePiece.hu-t azért szeretem, mert ők nem csak az epizódokat látják el felirattal, hanem nagyon igényesen megszerkesztik a még le nem fordított köteteket is. Fordításaik nekem nagyon tetsznek, szeretem az ő oldalukat. CyanRivals.hu. Ez a 2006-ban alakult fanszáb igen nagy kedvencem. Hogy miért? Mert sok az anime fordítások, vagy sok a manga fordítások. A fenék! Ők fordítják a Gintamát! A Gintama anime remek felirattal, karaokéval, fordítással ellátott anime. Sokáig az Urahara Shop fordításait néztem, de a második évad fele átálltam a Cyan Rivers munkájára, amik messze jobban tetszenek. A honlapjuk nagyon pöpecen néz ki, a munkáik magas színvonalat képviselnek. Nálam, ha Gintama, akkor Cyan Rivers. Most hanyagolni fogom azt, hogy a fanszabokat külön-külön kiemel. Most beszélek újra általánosságban róluk. Például azt is elárulom, hogy az Aniplace szinte mindegyik magyar fanszab támogatja, legalábbis a nagyobbak igen. Illetve most szeretnék beszélni a fanszabok munkáiról is. Hogy mi az, amitől egy fanszabnak a munkája jó lesz? Hideryo! Ugye egy animének a feliratának az a lényeg, hogy el tudjuk olvasni, értsük, amiről éppen beszélnek. Igen ám, de azért nem elég egy sima nagybetűs fehér felirat, hanem azért ennek is van már egy művészete. Ez valakit érdekel, valakit nem. Nálam minden esetre fontos azért, hogy hogyan van egy animében a felirat megformázva. Szeretem, ha szépen olvasható a felirat, különlegesek a betűtípusok, különlegesek a színei a betűtípusnak, illetve hogyha az opening-nél, endingnél van karaoke. Karaoke-t az animénél nagyon látványosan meg lehet csinálni, csak az a probléma, hogy a karaoke készítő programoknak a használata nagyon macerás, szóval egy jó kis angoltudás is szükséges hozzájuk, illetve valaki igazából, ha akarnak karaoke-t az animéhez, akkor inkább ráhagyják a dolgot arra, hogy felülre, illetve alulra kiírják a japán, illetve a magyar szöveget. Egy másik dolog pedig, ami már a magyar fanszaboknál szinte hagyomány, hogy mindenki csak is az Inda videóra tölti fel a videóit, hiszen ott nincsen semmiféle korlátozás, ott teljesen szabad a vásár, bárki oda bármit feltölthet. Például a top 10 openinges videómat is csak az Indára tudtam felrakni, mert a szerzői jogokra olyan nagy hangsúlyt fektet a YouTube, oda egyszerűen hiába próbáltam szerkeszteni a hangot, nem tudtam feltölteni a videóm. A másik dolog, amit meg hagyománynak nevezhetünk, az a manga feltöltés. Hogyha egy fanszámnak van honlapja, de még eset, de nincsen manga olvasói részlege, akkor a mangáit, munkáit feltölti az AnimeDX-re. Most pedig a videó vége fele elárulom, hogy mi az én legnagyobb szívfájdalma a fanszámokkal kapcsolatban.
az, hogy nagyon ritkán dolgoznak össze. Hogy itt mire gondolok? Hát például arra, hogyha van egy nagyon jónak ígérkező anime, akkor azt elkezdi 3-4 fanszábra fordítani, mint az Akame ga Kill, közben meg van egy csomó olyan más anime a szezonban, amit úgy érdekelni az embereket, de senki nem vállalja be, mert az nem lesz olyan népszerű, mint a másik korábban mondott anime. Persze a fanszaboknak is megvan a maguk oka, biztosa, hogy miért nem egyezkednek. Lehet azért, mert macerás lenne az, hogy most mindenkit kérdezgetnek, hogy most akarod fordítani, nem akarod fordítani, ezt akarod csinálni, vagy azt. De a másik, ami hozzátartozik, az, hogy valószínűleg mindegyik fanszab a saját fordításához ragaszkodik, hogy szerint az a jó, a másik az már gyengébb, ott pontatlanságok vagyok. Szóval ezért is előfordulhat, hogy nem dolgoznak össze. Tehát elég hatásos lenne, lenne valami ilyesmi honlap, ahol minden fanszabnak külön le kéne stoppolni, hogy ezt az animét én fogom csinálni. És akkor ha így letstoppolnák az animéket, akkor lehet, hogy nem lenne mindegyik animének ötfajta fordítása itt a szezonból, mert ennyi munkát belefektetni, úgyhogy végül is mindenki, aki nézi a sorozatot, csak egy változatot fog valószínűleg megnézni az adott epizódból, fölösleges. De persze az összefogásokra is tudok példát mondani, hiszen az Animedix és az Urahara Shop együtt csinálták az Attack on Titant. Láttátok? Ott a két együtt dolgozó fanszáb neve. Akkor hadd összegezzem az eddig elmondottakat. Magyarországon is vannak nagyon jó fanszáberek, persze vannak kivételek is, de összességében a magyar fanszáberek nagyon jó munkát végeznek, és hálával is kell tartoznunk mindnyájuknak, akik veszik a fáradtságot az animék, mangák fordítására, vagy még bármi másra, hiszen ha ők nem lennének, akkor gondoljunk bele, hogy itt Magyarországon is alig van anime a tévében, mennyire leszűkülne az animézés. Sőt, talán még a lehetőségeink is lecsökkennének a nullára. Illetve századjára is megismétlem magam, hogy ha fanszabot akarsz létrehozni, ne hozzál létre fanszabot, inkább próbálj csatlakozni egy másikhoz, mert az sokkal hasznosabb dolog. Illetve elnézést kérek azoktól a fanszaboktól, akik esetleg nem kerültek bele a videóba, de én most ezekről gondoltam, hogy fontos lenne beszélni. Illetve ugye a kedvenceimet is említeni akartam, de az már egy másik történet. De most gyorsan kikérdezem még a tényleg itt az utolsó percben az egyik ismerősömet, hogy neki mi a véleménye a magyar fanszabokról. Először is, Laci, neked melyik a kedvenc fanszabod? Hát tudod, nekem a Lalikolalin tetszik nagyon. Értem, hát ez nagyon jó. Ugye? Na gyerekek, véget ért ez az anime kommentár epizód is. Remélem tetszett is a videó, és azt is remélem, hogy tudjátok mit kell tennetek, hogyha a fanszabok között ólálkodtok. Úgyhogy köszönöm, hogy végighallgattatok, Isten őrizze meg jó szokásaitokat, hogyha valami kérdésetek van, akkor tegyétek fel itt, vagy szólítsatok le az utcán. Sziasztok!